Az imént már a Tomi mondta, hogy a magyar nyelv szépségével fogjuk folytatni, és Tomi ígéretének eleget is teszünk. Most itt van velünk a stúdióban Tóth Alexandra. Szervusz, jó reggelt kívánunk! Köszönjük, hogy itt vagy. Mindig azt mondjuk, hogy a magyar nyelv szépsége, és hogy milyen szép a magyar nyelv. De ez csak nekünk, magyaroknak szép, mert elfogultak vagyunk, vagy ez egy tényleg szép nyelv? Ez tényleg egy gyönyörű nyelv. Tényleg nagyon sok külföldi ezt véli, nem beszélve arról, hogy hát azért valljuk be, nagyon nehéz a magyar nyelv, tehát hogy a világ legnehezebb nyelvei közé tartozik, de pontosan ezért gyönyörű és ezért szép, mert nagyon szépen lehet kifejezni magunkat bármilyen téren. Miért olyan nehéz a magyar nyelv? Ugye nekünk anyanyelvünk, ilyen szempontból könnyű dolgunk van, de másoknak miért olyan nehéz a magyar nyelv megtanulása? Mivel több hang van, például egy betűre vonatkozóan, például ő, tehát hogy ez már négy hang. Nem beszélve arról, hogy az ékezetek nagyon szépen tudják megkönnyíteni, inkább azt mondanám, a kifejezés. Sokkal szebben tudjuk kifejezni magunkat, mindemellett a ragozás is hasonlóképpen a kifejezést tudja erősíteni. Hát igen, ezek különösen a kifejezést és a szépséget adják ezek a ragozások, mindemellett az ékezetek. Ugye te is tanultad ezt a magyar nyelvet, nekem a sógornőm is tanulta, ő német anyanyelvű egyébként, és körülbelül 4 évig tartott neki, mire most már azért hallatszódik, van akcentusa, de nagyon szépen tesz különbséget, például itt az általad imént említett magánhangzókon. Mi van a gyerekekkel? Mert ugye azt vettem észre, hogy a gyerekeknek is ezek a pöttyös betűk, vagy legalábbis én pöttyös betűknek hívom, igazán nagy nehézséget jelentenek. Tehát, hogyha anyanyelvi környezetben születünk, akkor semmi gond. Tehát, hogyha azt tényleg semmi gondot nem okoz a gyerekeknek, annak a gyerekeknek az agya, mint a szivacs, mindent befogadnak, nagyon könnyedén tanulnak. Viszont, hogyha mellé tanulunk, vagy tanítjuk a gyerekünket még például, nem tudom, idegen nyelvre, tehát 2-3 nyelv van a családban, akkor egy icipicit kihívást okozhat számára, de ez nem jelenti azt, hogy elfelejti a nyelvet, vagy nem tanul meg helyesen magyarul beszélni, és csak azt jelenti, hogy kitolódik körülbelül 2-3 hónapra, amikor ténylegesen azt mondjuk, hogy nem keveri a nyelvet, könnyedén tudja használni a szavakat és összeraknám mondatokat. Tehát, hogy ennyi a különbség. A felnőtteknél egy picit más a helyzet. A felnőtteknél, hát amikor én tanultam a magyar nyelvet, akkor nekem körülbelül kedves nézők, hogy tudják. Igen, az ukrán és az orosz, és hát nehéz volt számomra, különösen amikor már megtanultam, tehát hogy már az egyetemen tanultam, szabadon beszéltem magyarul, viszont ettől függetlenül az ő közti különbséget még mindig nem tudtam. Tehát, hogy ez körülbelül 1,5-2 évre rá stabilizálódott úgy, hogy tényleg azt mondtam, hogy rendben, akkor most már kihallom a különbségeket. De az elbetű az szerintem még hallatszik is, hogy az még kihívást okoz. Nem hallom a különbséget, tehát a párom mindig ezt szokta mondani, hogy a molt, olyan viccesen mondom, hogy molkút, hogy az elbetűt nem tudom kimondani, ezt teljesen másképp mondom, mint például a magyarok. És ezt a különbséget 9 évre rá sem tudom meghallani, kihallani valamilyen oknál fogva. Ugye azt már említetted, hogy mennyire szép a magyar nyelv. Például, hogyha a kifejezéseket nézzük, tehát egy dologra annyiféle kifejezés van, vagy egy gondolatra, ami mondjuk más nyelvekkel összehasonlítva változatosabb, és pedig ugyanazt mondjuk, de mégsem. Tehát vannak árnyalatnyi különbségek, és mondjuk egy más nyelven ugyanarra igazából egy kifejezésük van. Ebben is rejlik a szépsége a magyar nyelvnek? Igen, itt a nagymamám példáját szeretném hozni, ukrán, és azt mondja, nem tudom kifejezni, csak magyarul azt, hogy szeretet. Mivel nincs se az ukrán, se az orosz, se az angol nyelvben az, hogy szeretet. Van a szerelem, vagy van az, hogy szeretlek, de az, hogy szeretet, ez a mély érzés, ami a szerelemből alakul ki, ez például nincs ezekben a nyelvekben. És mindig magyarul mondja, hogy ez a kedvenc szava, és mindig ezt szokta használni, mivel azt mondja, ez a legerősebb. És pontosan ebben nyilvánul meg, hogy sokkal több és sokkal mélyebb szavak vannak, és ez adja a magyar nyelvnek a szépségét ténylegesen. Neked egyébként van kedvenc szavad? Hát a szeretettel egyetértek. Tehát, hogy a szeretet az igen. Nekem a gombóc a kedvenc. Gombóc tényleg? Az olyan aranyos. Nem tudom, aranyos. Az olyan kis aranyos, egy gombócka. Amúgy igen. Meg hát fagylaltot is ugye lehet gombócként kérni. Én nagyon szeretem és azt is szeretett. A fagylaltot is szeretjük.
Hogyha egy külföldi elkezd magyarul tanulni, akkor hogyan kezdjen hozzá? Mi lenne a tanácsod? Hát az ékezeteket azt hagyjuk a végére. Az igen, majd a vége legyen. Igen. Tehát próbáljuk meg, mint mindig szoktam mondani, először a memóriát fejlesztjük. Tehát nagyon fontos megtanulni, hogy hogyan kell helyesen nyelvet tanulni, mert nem mindegy az agyunknak. Ezt követően a szótanulást a nyelvtannal szépen fel kell építeni, és utána nagyon könnyedén megy a mondatépítés. Tehát, hogy ez mindig a végére hagyjuk. Különösen, hogyha ékezetekről van szó. Jó, tehát hogyha a ragozásban például hibázunk, semmi gond nincs, még most is hibázok 9 évre rá, a ragozás az nem megy, illetve más ragokat használok, és mindenki megérti. Tehát, hogy ettől nem kell félni megszólalni az adott idegen nyelven, mert ez rendben van, hogyha hibázunk. A hibákból tanulunk. Szuperül beszélsz, gratulálunk! Köszönöm szépen! És nagyon fontos volt, amit mondtál, hogyha más is akár idegen nyelven beszél, akkor bátran vállalják be az emberek, és nyugodtan beszélnek külföldön is idegen nyelveket. Amivel viszont tovább megyünk, az a kézművesség fókuszban tehát ez is, hiszen ez is nagyon fontos számunkra, magyarok számára. Maradjanak velünk továbbra is.